Csásomicses, kacok! És ez itt egy újabb videó a Battlefield Heroes. Hiroshima, no. Erről annyit kell tudni, hogy egy jó játék, Na. Van 3 custom, mind a 3-ból van egy, szóval tank, soldier és sniper. Nekem a soldier meg a tank jött be a legjobban, szóval azokkal fogok többnyire játszani. Sniper is lehet, hogy kipróbálok egy-két kör, de... Már megint ez? Na jó. Az előtti körben is ennél voltam, pont ugyanennél. De jó, baszki, delagolok, nem tetszik. Baszó, úgy mi. Na jó. Na jó, bassz, ugyan majd értem. Azt hiszem vesztésre fogunk hallani. Nagyon jó. Fú, de nem mit mondtam. Bazd meg. Ez hogy... de bejött. Miért nem dobta... Szivacs. Na jó, szerintem erről ennyit. Erről véletlenszerű pályaválasztásról, szóval választok én. Én azt választok én inkább, mert így nem lesz jó. Ja, persze. Hát az olcsó, figyeljetek. Semmi az. Na jó. Ez kell újra töltés, igen, és... Ezek a mappok például tetszenek. Persze, de ezt a... Bázd meg. Full, jó. Pont amit szeretek, az a map, az full, na. Akkor erre mennek. Jó. Az van, hogy leszettem a grafikát, szóval nagyon-nagyon ködös lesz ez a mappa. Egy dolog azért, mert piszkosul laggoltam, nem tudom mi oknak fogva, a második az pedig, hogy... nem tudom. Csak az, hogy nem tudom mi oknak fogva, de nagyon laggoltam, pedig így is 60-70 az FPS-im, szóval nem tudom megérteni miért laggoltam, de... Tuti. Jaj, amúgy a zene ez nagyon bejön nekem, ez a tű. Na, csak mi van? Senki sehol? Mi? Ha? Mi van? Gyerekek, mi lesz? Te mit csinálsz itt? Elég innen. De bemutatom neki. No! Ennyi, szevasz, mehetsz aludni. Ennyi a tank. Szevasz. Te most még szóltál le? Szállj ki! Ez itt semmi izgalom nincsen. Oh. Bum. Mi van? Tamadjatok ma, vagy valamit csináljatok, baszki. Na. Kamikaze, ez az övé. Na, nyomassuk. Nem tudom ki volt az a piántagyó, aki például elkezdett lövöldözni a tankba, de... Hát szar ötlet volt tőle, azért, nem azért parfilléré. Most megtudtam pontosan, hogy hol van, szóval ennyi volt. Szevasz, mehetsz aludni. Jó, és első két én adtam. Másodikat is én fogom, vagy engem nyírnek ki, most nem tudom. De azt mondja, hogy engem ma megint elfelejtettem berágni a kúvas idejét, és én öltem meg őt. Haha. 7-es. És ezt is én öltem meg. Ho-ho! Nagyon akcióban vagyok mostan. És megyek is. Ezt befoglalom. Az ott repcsizik. Jó van, hagyj repcsizzen, nem bánom. Ő szerintem nem tudja mit csinál, de nekem 8. Nem, meg kimegyünk. Jó. Na. Elsők vagyunk! Öcsi sajt! Nagyon nem tetszik. Honnan lő? Ez honnan lő? Fentről? Repülő? Az baszki repülő. És baszki. Baszki és baszki! Csak benne foglaljatok, majmolok. Azt hitted, hogy nincs ilyen, mi?
Baszki és oldalról. A francokat. Erre pont nem számítottam. Meg olyan nyugisan kezdődött minden. És el is lopja a tankom. Nézd ma oda. Nézd oda. A mocskos zsidak. Nincs neki pénzre. Hogy vegyen magának egy tankot. Nézd oda. Nézd oda. Kezd el foglalni a területet. Kezd el foglalni. Nem kezded? Azt, hogy akkor nem tanulom, mi vagy mi? Az meg. Tankot gyorsan! Hol a tank? Bázd meg, hol volt itt a tank? Kurva életbe! Ott is kepek tanknak lennie. Tudom, hogy van. Tudom, hogy van! Tudom, hogy kinyílak, te köcsög, kinyílak! Ne, ennyi, megdöglöttél, buzi, ennyi vagy. Jaj, menjél majd picikét lassabban. Egy picikét lassabban, mi nem tudna? Nem, jó, csak picikét. Tudod mit? Döcögjen, mint a csiga. Mondtam, hogy ott van tank. Nem mondtam, hogy ott van egy kurva kibaszott tank. Nem mondtam! Kurva anyjukat. Kurva mamat nem bírtam rohanni. Úgyis megölöm. Úgyis meg fogom ölni. Nem tudom mivel még egy előre, de úgyis még meg fogom ölni. Szevasz kicsi csillag. Ennyi, mehetsz aludni. Cső! Beszól. 8-as. Szia! Ennyi vagy. Hogy is hívnak? Bamba Béla? Jaj, tényleg. Aki Bamba Béla, azt se vegye magára. Persze, nem ingyen, ne vegye magára. Ismétek gondolom. Szóval, a kúvanyad. Tehát úgyis meghalsz. Micsoda két egyes, vagy hetes, vagy hányás szintű ott lenne? Nézd ma, hogy hogy táncol. Nézd meg, hogy hogy táncolt az életé. És csak assziszt. És csak assziszt, hogy a szama fülikbe. Nem. Vissza, és mehetünk. Azt ott tökbe foglaltak, de jó. No. Szia! Meg hata! Ennyi! Pizza! Éhes voltam, köszi! Téged Péter senki se hít ide, szóval ide lenne elmenned is. Full house! Cső! Ez azt igen. Jó, ügyes vagytok. Legyetek 71 tankba szerintem. Kemper nob. Csak nem Éram gondolja. Szia, meghalsz! Cső! Ha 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 ha! Bye bye!
Ez az övé. Bam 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 16 12-6, szóval 2-es start, nagyon jó. Csak annak ott picikét jobb a maskódat. Ah, kapja be, nem baj. Bum. Baszki, hol van itt a gépagyú? Hol a gépagyú? Fúj. Hol a gépagyúm? Áj! Áj. Sniperozunk, igen. Májmol. Jó. Ennyi a tank, stipi-stopi. Na, akkor nem. Akkor csak egy kicsike kis jármű marad. Köszi a Magic-et persze. Baszki. Ellenfélnek persze Magic-et nem tudsz adni, csak megölni, igen, pont így. Au. Na, ki más lehetne az első, hogyha nem ő? Ki más? Au, baszki. Aj. Na jó, megyek repcsivel. Ha nincsen tankom, akkor repcsizek. Helikopterbe totálisan nem megyek, azt utalom egyszerűen megmondva. Szóval ennyi. Hoppá. És hoppá. Szia, ott vagyok, szia, szeretlek én is, csókolom, hagyj már, csókolom, igen, csók, puszika mindenkinek, sziasztok, most elmentem. Aj. Fárasztó katonának lenni. Ez a vége, rappa. Ez mekkora egy hülye banda! Nem beszél a bombába! Jó, úristen, elkap a röhögés. Várjunk, vigyél engem is magaddal. Mi, éliszik a sofőr? Jó, na, lehetek. Nekem 8 faszi. Kiszal, hát akkor szalja. Jöjj velem, ez a harc lesz a vég. Sem, jöjj velem, ez a harc. Végső kedvesem, jöjj velem, ez a harc lesz a végső kedvesem. Jöjj velem, jaj, bazd meg, azt elüt. Kap be! Nem elüt, aj. Szerintem tudjátok ki nyert, szóval... Baszki. Hogy nem nyomtam be azt a kurva Magic-ét? Nyertünk! Vége! Csőztök! Campec felfordult! Nincsen vége Campec! Úgyhogy szerintem ennyi volt a mai videó, köszönöm a figyelmet, ha tetszett a videó nyomjatok egy lájkot, nem sokára jövök a következővel, és ha szeretnétek folytatást, akkor kommentben. Köszike, sziasztok!